Végzett asszonyai Janka és Dorci, üdv újra nálunk, sziasztok! Hello, sziasztok! Mindig nagyon örülök, hogyha jöttök, mert garantált a jó hangulat, és az is garantált, hogy jó számot hoztok hozzánk. Hát így van ez a mostani esetében, és meséljetek egy kicsit a nem olyan történetéről, hogy milyen volt az az időszak, amikor bizony rá kellett jönnötök, hogy ti is ugyanolyan huncutok vagytok, mint a többi lány. 16 évesen próbáltam elhitetni magammal, meg ezt így magamra eszkábálni, hogy én nem vagyok olyan, mint a többi lány, én kilógok a sorból, én más vagyok, és így visszanézve ilyen 21 éves fejjel rájövök, hogy de, pontosan ugyanolyan voltam, és hogy nézem magam körül az ilyen 16-18 éves korosztályt, ők is pontosan ugyanolyanok, de annyira aranyos az erőlkedés, hogy ők tele próbálják. És ezzel nincsen semmi baj szerintem. Ez nem erőlkedés, használnám inkább, ez a saját magunk felfedezése. Pont a napokban beszéltük a lányokkal, mikor elmentünk így palacsintázni, ilyen nagyon kedves kis helyen voltunk. Na mindegy, a lényeg az, hogy az történt, hogy amikor ilyen kis tinik vagyunk, és igazából most is így folyamatosan felfedezünk saját magunkat, és kísérletezünk azzal, hogy mibe öltözünk, milyen ruhák vannak rajtunk. Igazából 3 éve ismerjük egymást, és szerintem így az ilyen kis stílus evolúció is átmentünk. De mint a már 30 éve ismernétek amúgy egymást lassan, nem? Igen. Ez a csistelés már megvan. És Janka, te írod a dalszövegeket, de akkor ezek szerint ugyan, ezzel így tudtál menni, Dorci, ezzel teljes gondolata. Teljes mértékben. Erről font a nem olyan megjelenésre adtunk egy interjút a Hajógyárban, ahol erről beszélgettünk, hogy én azt hogyan élem meg, hogy alapvetően ezek nem az én eredeti érzéseim, és így pont erről mi nagyon sokat beszélgettünk Jankával az elmúlt pár évben, hogy ez bennem milyen frusztráció, ezen ő hogyan segít át, hogyan fogja kezem ebbe, és pontosan úgy, hogy ebbe bele tudom teljesen mértékben magam képzelni. Még hogyha nem is ugyanabba az érzésbe, de hogy abba az állapotban, amikor ez a dal megszületik, a dalszöveg tényleg hangszereléssel és a hangjainkkal formát önt, akkor én is azt érzem, hogy engem nem olyan fából faragtak, és téged? Na, téged viszont... Ehhez a dalhoz pedig egy szuper klipet csináltatok, ami a Margaret Island-es turnétokon forgott. Meséltek, mik voltak a legjobb élmények. Úgy tudom, hogy muffin sütésben nem annyira remekeltetek. Egy igazi kis road movie született. Próbáltunk kedveskedni, mert szerintem egy nagyon-nagyon jó lehetőség volt, és egy nagyon megtisztelő élmény, hogy a Margaret Islandnek mi lehettünk márciusban az előzenekara. Mi nagyon élveztük, és kitaláltuk az egyik utolsó előtti állomás előtt, hogy sütünk nekik, mert akkor volt a dobosunk szülinapja is, és hogy akkor ez táv sem maradjon ki a rosszból. Uh-huh. A rosszból. A torta nagyon jól sikerült. Előeszközt nem vittünk, tehát így szerintem nem kell elmondani, hogy fogyasztottuk el. Fejbenyomósan, klasszikus. A muffinok pedig nem sikerültek annyira jól. Mi történt? Nem? Amúgy nem volt rossz ízű, igazából annyi volt a probléma, hogy átjött Janka, nyilván kicsit ilyen kis csajos progi, így akkor is sütöttünk, közben itt TikTok live voltunk, meg beszélgettünk, meg így mondtuk a hülyeségeket egymásnak, és akkor egy icipicit kevesebb liszt került bele, mint kellett volna. De gyönyörűen szépen ki volt díszítve, névre szóló ilyen manírok voltak rajta, és mindenki, a Margaret Crew eleve is, imádjuk őket, nagyon-nagyon kedvesek, és hogy az történt, ahogy átadtuk mindenki ilyen csillogó szemmel, jaj, de aranyosak vagytok, és aztán amikor az első harapásnál látod az arcukat, lefogy a mosolyozat. Ez annyira mégsem sikerült. Dorci, róla tudjuk, hogy nagy Margaret Island rajongó vagy voltál mindig is. Milyen élmény volt számodra ez a turné? Nagyon érdekes, hogy szerintem ez nálam akkor fordult át, amikor így a srácokkal előtte is ismertük egymást, és nekem tényleg pont ez a 16 éves felfedezős korszakban volt ez, hogy ők voltak az első zenekar az életemben, akiknek tényleg az összes számát ismertem. Azt tudások kívülről, amivel én általában nagyon rossz szövegtanulós vagyok, szóval én dúdolom, tudom, hogy mi történik, de hogy így a szövegeket nagyjából tudjuk. És így nekem, amikor először így a srácokkal már találkoztunk, meg már beszélgettünk máskor is, és felmerült az a tény, hogy akkor velük lesz egy közös turnénk, akkor így nem azt mondom, hogy megilletődtem, de egy nagyon-nagyon kedves érzés volt, és ahogyan ott eltelt ez a márciusi pár hét, és így szépen így összehangolódtunk, így egyre nem komfortosabb. Nem, meg az, hogy ilyen tök komfortosan, és most már így abszolút ez a rajongási fázis, ez már így egyáltalán nincs meg. Igen, de veled ellentétben te egy hatalmas Margaret tagadó volt. Ez mikor fordult át benned? Bennem ez amúgy... Átfordult. Amúgy ez tök őszintén átfordult, és ebben amúgy nagyon-nagyon sokat segített a Törőcsik Kristóffal a barátságunk. Én először őt kedveltem, meg aztán így a srácokat is, mert a dalos korszakban például Füstös Bálint nagyon sokat segített, Lábas Viki is teljes mértékben mellettünk állt, ugye a dalos zenekarban többet is
többőjüket is belerántottuk egy-egy produkcióba, de a turné alatt én már nagyon átmentem rajongóba, viszont tehát, hogy én, nekem annyi volt a pálik fordulás, hogy én voltam az az arc, aki már a beálláson üvöltött, és nem felidegesítettem mindenkit, de nem tudom. De nagyon jó olyan emberekkel, akik ennyire befogadóak is tőlük. Itt tényleg emberként is rengeteg sokat tanulunk azt, hogy hogyan beszélnek akár a helyekkel, a szervezőkkel, hogyan kommunikálnak egymás között, és ezt mondom, nagyon izgalmas így látni. De akkor neked ezzel, bocsáss meg, neked ezzel egy gyerekkori álmod vált valóra, majd mondhatjuk, csak úgy nem, mint neked is a nyáron. Az esőben éneklés, ugye? Erről igen, mesél. Volt egy ilyen is. Hát én azt mondom, hogy örjöngésnek nevezném, mert ez azért kicsit messzebb volt az éneklést. Néztem a képeket, mintha feküdtél is volna a színpadon. Jaj, szoktam, persze, ilyen teljes megvadultunk a múlt heti parkon. Teljesen. Szoktam nyomni. Hát igazából így sose gondoltam, hogy énekesnő leszek, de azt így valahogy éreztem, hogy majd egyszer fogok esőben tombolni, és ez a Budapest Park színpadán Betonhoffi előtt történhetett meg a Hendrik színszel, ez nekem egy ilyen beteljesülés volt. Akkor elég jó kis nyár van mögöttetek, ezt igen, mondhatjuk. Igen, holnap én a Kopuciba, és ősszel említsük meg, hogy majd itt is láthatóak lesznek, ugye? Kicsit izgulunk, szóval most azt kell mondjuk, hogy a holnapi Kobucis koncert az utána sokáig nem leszünk Budapesten, és ősszel itt az A38 hajón, mondjuk a dátumot hamarosan, hogy mikor találkozhatunk. Hát akkor várunk titeket a hajón, és holnap pedig jó koncertet a Kobuciban. Köszi szépen, hogy itt lehettünk.